igaz. Száraz ágon, hallgató ajakkal, meddig ültök, csügget madarak? Nincs talán még elfeledve a dal, melyre egykor tanítottalak? Vagy ha elmúlt, s többé vissza nem jő a víg ének, s régi kedvetek, legyen a dal fájdalmas, merengő, fiaim, csak énekeljetek. Nagy vihar volt, feldult berkeinken enyhe, árnyas rejtek nem fogad, s ti hallgattok, elkészültök innen, itt hagynátok bús anyátokat? Más berekben másképp szól az ének, ott nem értik a ti nyelvetek. Puszta bár az otthonos vidéknek, fiaim, csak énekeljetek. Hozzatok dalt emlékül, a hajdan lomsvirággal gazdag tájrul. Zengétek meg a jövőt, ha majdan ekopárföld újra felvirul. Dalotokra könnyebben derül fény, hamarabb kihajt a oldberek. Jelenetek búját édesítvén, fiaim, csak énekeljetek. A bokorban itt az ősi fészek, mely növelte könnyű szárnyatok. Megpihenni most is abba tértek, bár a fellegek közt járjatok. S most, hogy a szél össze-vissza tépte, úgy tennétek, mint az emberek? Itt hagynátok idegent cserélve, fiaim, csak énekeljetek. Október 6-án Aradon kivégezték az 1848-49-es szabadságharc 13 volt katonai vezetőjét, Aulich Lajos. Damjanich János. Ne sírj értünk, anyám, ne földolj porhanyó, te föld most Dezsőfi is Arisztid. Hazánk, és benn nyugodni jó. Ölej, ölej hát, hűszívű hang. Kis Ernő. Itt jó fiat, itt, itt ölelsz halant. Nézics Károly. Ne sírj értünk, apám, így pihenni béke, a szív mosolyog leánk, mert megküzdöttünk érte. Ölej, ölej hát, hűszívű hang, mint jó fiat, Leiningen Westenburg Károly gróf. Nagy Sándor József. Napfény deríti át szemünk, ne túlvilági fény nekünk, egy lázas honnap árva népe, Körtenberg Ernő. Hogy itt át a borsom fölébe. Ölej, ölej hát, hűszínű hang. Svejdel József. Mint jó fiat kit, ölelsz talán. Ölej, ölej hát, hűszínű hang. Török Ignác. Mint jó fiat kit, ölelsz talán. Pécsei Károly gróf. Thank you.
Lázár Vilmos. Mártír haláluk azóta jelképé vált. Annak a küzdelemnek és áldozatvállalásnak a szimbólumán váltak ők, amelyet a magyar nép évszázadokon át folytatott nemzeti függetlensége megteremtéséért, társadalmi haladásért. Magyar vagyok, büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekben nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet, bajnok nemzetem. Európa színpadán mi is játszottunk, s milyen nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegi a föld, kirántott kardunk, mint a villámot éjjel a gyerek. 1849. januárjában az Európán átzugó forradalmak már mindenültek. Egyedül a magyar tartotta magát, és még hátra voltak diadalai, mielőtt ő is elcsendesült. Petőfi szinte az utolsó percig nem adta fel a reményt. A legkilátástalanabb helyzetben sem szűnt meg költeményeivel bizakodást önteni a honvédekbe és a nemzetbe. Dobra magyar, híg a haza. Itt az idő, most vagy soha, rabok legyünk, vagy szabadok, ez a kérdés, válasszatok. Rabok voltunk, mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Az optimizmus azon már egyre kevésbé indokolt. A viszonylag jó indulatú 5. Ferdinánd átadta a helyét a fiatal és vérengző Ferenc Józsefnek, aki sem győzni nem tudott, sem béketárgyalásra nem volt hajlandó. Segítségért fordult Miklós cárhoz, aki 194 000 cári katonával harcolt a magyarok ellen. Sajnos a hatalmas túlerővel szemben Görgei legyengült, szétszórt honvédei nem tudtak győzni. Kovács István, világos, 1849. Csend van, itt-ott a pernyét, az eltévedt éjjeli lepkét, magasba vágja az őrtűz, erőre kapott lángja. A venyiges sercek sír, mintha jövője fájna, újra sötét a csend. A ló álmában felhorkant, a nál gyanúsan zizeg, tó tükre tocsan, gyűrűiben remeg. Micsoda nyugalom! Hallod? Hangja megrezzen szemedben az idegen határon. Testvére itt áll, ágyúba öntve vádol, nem hallja őket, sem London, sem Konstantinápoly. Halálos ítéletet Hajnaú császári tábornagy hozta. Én a rend embere vagyok, és nyugodt lelkiismerettel lövetek főbe százakat, mert szilárd meggyőződésem, hogy ez az egyetlen eszköz minden jövendő forradalomnak elejét venni. A világos fegyverletétel után sötétbe borult Magyarország, akit bűnösnek tartottak, Hajnaú legyilkoltatta. A börtönök megteltek. Tiszteket lefokozták, közlegényként az osztrák hadsereg besorozták. Megalázó beosztásukban éveket töltöttek. 1849. szeptember végén összült a haditörvényszék, ahol a 13 tábornok ügyét tárgyalták, s ahol a vádlottakat felségsértés címén halálra ítélték. Az ítéletet kimondták, de teltek múltak a napok, és a végrehajtásról szó sem esett. A családtagok bíztak benne,
hogy Ferenc József kegyelmet ad, de nem így történt. Október 6-án a pesti új épület falánál főbe lőtték Batthyány Lajos volt miniszterelnököt. A felhőben már ott simul, talán Batthyány árnya van, s lenéz magyar rád, s mutatván ezt a rém helyet, azt sugja halkan, ne feledd októbernek 6-át. Az aradi várban különleges intézkedésekkel készítették elő a kivégzést. 1300 katonát láttak el éles töltéssel, éjjel kettőzött őrcsapatok jártak fel s alá. Gyalogmenetben kísérték a tábornokokat a kivégzés helyére. 4 tábornokot főbelövésre ítéltek, 9-et akasztófa általi halálra. Jaj, de búsan süt le az őszi napsugára, az aradi várt ömlött nagy ablakára. Szánja azt a 13 magyar vitézt, ki a börtönfenekén a halálra néz. Elítélték sorban mind a 13-at, szőtték, fontak a nyakukba 1000 vádat. Elnevezték felségsértő pártülőknek, hogy a magyar szabadságért harcra keltek. Aradi vár, aradi vér, halálvölgye lett a hős magyaroknak temetője. Virágozzik sírotokon vétek virága, elfelejthetetlen legyen azok halála. Juhász Gyula, vértanúink. A föld alól, a magyar föld alól, vértanúink szent lelke föld alól. E nagy napon, hol emlék s békeleng, a búzsbitokra hittel nézzetek, hittel, reménnyel, mert most kéne nap, minden napoknál szebb és szabadabb. A nap mélyért mi vérbe eső el, nyugodtan haltunk a ma reggelen. Szemünk nem látta, csak lelkünk látta, hisz onnan jönnek mind e sugarak, hisz onnan árad új világ felett, szent háromságunk, mely jövőt terem. Szabadság minden népnek, aki él s halni tud egy megváltó hitért. Egyenlőség, hogy ember ne legyen mások szabad prédája becstelen. Testvériség, mely át világokon, kézt fog a kézbe, hisz mind-mind rokon. Ó, magyarok, ti élő magyarok, a halhatatlan élet úgy ragyog rátok, ha az egekbe lobogón, igazság leng a lobogótokon. Az igazság, mely tegnap még halott, világbírájaként föltámadott. A népek szent szövetségébe ti úgy lépjetek, mint Kossuth népei. A föld alól, a magyar föld alól, a vértanúk szent lelke így dalol. A tábornokok kivégzése bevezetőjét is jelentette egy megtorló hullámnak, melynek során további mintegy 30 volt honvédtisztet kivégeztek, és vagy 600-at ítéltek halálra, majd kegyelemből sok évi fogságra. Ha a rájuk rót halálos ítéletet elkerülték is, derékba tört életsorsuk. A várfogságban töltött nehéz évek alapján épp úgy október 6-a áldozatai, mint a kivégzett társaik. Polágyi Lajos, az aradi vértanúk. Szabadságharcunk letűnt napvilága, te vakító nap a század delén. Nem pazaroltad sugarat hiába, bár vaksötétbe halt az égi fény. Vajda János, a vírasztuk, itt, a nagy halott előttünk, kiterítve, mereven, a hideg, a téli éjben, csillagoltó sötétségben, mi vagyunk még ébren, a sírásban elfáradt már valamennyi jórokon, talán mi sem volnánk ébren, hanem mert a torban éhen rágódunk a csontokon. A csontokon sem rágódnánk, de hát ez a kenyerünk. Nem maradt ránk dús örökség, fizet minket a nemzetség, ha sírunk, énekelünk. Már ma holnap, ez se kell majd, elég volt a gyász, a dal, ami megholt föl nem támad, haszontalan minden bánat, hajrá, étel, dal, ital. Ilyen szelet hallunk is már, ki legtöbbet örökölt, annak van a legjobb kedve, ott van a múlt elfeledve, és eladva az a föld is, hol pihennek a nagy ősök, kik szerezték vérökön, azt is, ami nők mulatnak, idegenek jól aratnak, vérben ázott térökön. Ők
alusznak szépen, mélyen, ébren már csak mi vagyunk. Ők alusznak, s nem álmodnak. Mi vérasztunk, ha csak ébren is mi álmodunk. Álmodunk mi hihetetlent, el sem merjük mondani. A hol szeme félig nyitva, hát ha meg nem volna halva, s lehetne még valami. A nagy tenger éjszakába kikinézünk olykoron, mert nem tudjuk hány az óra, hallgatunk a kakasszóra, merengünk egy csillagon. Jó reménnyel, vak reménnyel, hogyha megvirradna már, de a hajnal csak nem pirkad, s amit látunk, az se csillag, bolygófény vagy fénybogár. És akkor csöndesne volna, de ez úgy folyt, úgy ijeszt. Dalunk is már egyre fárad, alig ad még bátorságot, égen, földön semmi lesz. Szempillánk is csuklik immár, s ha az álom elnyomott, s mi is alszunk, boldog Isten, akkor aztán késő minden, mozdulhat a tetsz halott. Juhász Gyula, himnusz az emberhez. Az emberhez száll himnuszom ma, hittel hadd harsogom dalom, nagy ismeretlenek helyében, dacos fejem meghajtva mélyen, szelíden és örök reményben ez ismerős magasztalom. Tudjátok-e, hogy mi az ember? A por s a végtelen fia, Isten teremtő földi szellem, kemény pörölj vas végzet ellen. Ezer fönséges küzdelemben viaskodó harmónia. Nézzétek, izzadt tarmezőkön, sarcol a rögből életet, nap égeti és tüske marja, tépázza ég és föld viharja, s a jövendő útján haladva csókolják fény és fellegek. Nézzétek, napba törtetően, mint épít büszke kupolát, egekbe lendül lelke, karja, kőhomloka, ércakaratja, győzelmesen lendül a magasba, és mélységekbe száll tovább. Ember, hittel hiszek te benned, ember, forrón szeretlek én, te nyomorúságos, hatalmas, te végzetes, te forradalmas, te halálban is diadalmas, utód az Isten örökén.